A Hagyományok Háza egyik küldetése a folklórkutatás során összegyűjtött nagy mennyiségű rögzített anyag archiválása és katalogizálása. A Folklór Dokumentációs Könyvtár és Archívum munkájának köszönhetően ezek az eredeti anyagok az online adatbázisban elérhetőek a nagyközönség számára is. Hozzánk érkeznek be azok a folklór gyűjtemények, hangfelvételek, videófelvételek, eredeti gyűjtések, revival, tehát mozgalmi anyagok. Ugye sok esetben ezek évtizedekkel korábban készültek, tehát még olyan hordozókon vannak, olyan szallagokon, amiket hát minél előbb digitalizálni kell. Tehát az archiválási osztálynak ez a fő feladata, hogy ezeket az anyagokat digitalizálja, illetőleg hát az eredeti hordozókat olyan körülmények között tároljuk, hogy ez időtálló legyen, megfelelő hőmérsékleten, megfelelő páratartalom mellett. Amikor az épületet felújították, ugye akkor erre azért próbáltunk tudatosan odafigyelni, hogy a raktárunk mérete az lényegesen nagyobb legyen, mint korábban, tehát hogy ott legyen ilyen plusz tartaléktér, és itt most nem csak a második emeleti klimatizált raktárat értem, hanem az első emeleten is, a könyvtár mögött van egy nagy könyvtári raktárunk, tehát amelyek nem igényelnek ilyen speciális tárolást, mint amit említettem, akár a páratartalom vagy a hőmérséklet tekintetében, rengeteg mindent ott is tudunk tárolni, tehát azért ott még szerencsére vannak üres szekrények, hiszen könyvekkel is évről évre bővül a gyűjteményünk, de hát való igaz, hogy itt a kéziratok nagy száma miatt és ezeknek a szakszerű tárolása, tehát olyan dobozokban, olyan polcokon és ezeket úgy szakszerűen tárol, ez bizony helyigényes. Úgyhogy hát ez nem a legközelebbi jövő feladata, de előbb-utóbb majd eljutunk odáig, hogy hát ez a hely is véges lesz. Egy ilyen archiválási és feldolgozási munkánál ugye nagyon fontos, hogy a lehető legkorszerűbb gépparkot használjuk. Úgyhogy a tavalyi év ilyen szempontból nagyon izgalmasan alakult, ugyanis két olyan komoly beruházásra is szert tudtunk tenni. Az egyik az egy olyan nagy felbontású szkenner, ami hát egyfelől sokkal jobb minőséget ad a digitalizált iratanyagok, fotók, kéziratokhoz, nem csak, hogy jobb minőségben, hanem most már olyan méretű dokumentumokat is tudunk szkennelni, amik mondjuk A3-as, A2-es, vagy még ennél is nagyobb plakátok például. Rengeteg olyan anyag van az archívumunkban, ami papír alapú, lehet ez Vajta László támlapoktól kezdve az Erdélyi Zsuzsanna több ezer levelei és kéziratai keresztül, például Farkas Gyula kotta gyűjteménye, kézzelírott kotta gyűjteménye, ezek mind több ezres tételek, tehát ezeknek a digitalizálása tud folyni ezen az eszközön. Bármilyen sík dolgot lehet vele reprózni, lefényképezni gyakorlatilag. Gyorsabb, mint a síkágya szkenner, 3x4-szer olyan gyorsan lehet vele dolgozni. Például könyvet kevésbé gyötri meg, hiszen tehát mire rárakod a síkágya szkennerre, utána leveszed, ellapozod, visszarakod, stb. Amellett, hogy macera a könyvnek se tesz jót. A másik nagyon komoly beruházásunk, hát az egy ilyen 100 milliós nagyságrendű beruházás volt, az pedig egy filmdigitalizáló állomás, ami nagyon kevés van az országban, és hát egy ilyen speciális technikával tulajdonképpen a régebbi filmeknek a képkockáit szkenneli be, és hát ezt összefűzve lehet egy nagyon jó minőségű digitális másolatot kaptunk egy régebbi filmről, úgyhogy ezen is elindult a munka, ilyen régebbi Super 8-asok, 16-osok, 35-ösöknek a digitalizálása folyik. Hát ez egy filmdigitalizáló gép. Látható, hogy nincs benne fogaskerék, mint a hagyományos filmvetítőgépekben, tehát nem arretál, hogy úgy mondja, tehát ugye folyamatosan megy a film, ezáltal kiméli a filmet. Egy lézer tapogatja csak le a perforációkat, és onnan tudja, hogy mikor kell exponálni. Tulajdonképpen teljes terjedelmével, amit le lehet szedni a filmről, azt ő leszedi, és a továbbiakat, tehát a helyes színbeállítást, kontraszt viszonyokat, stb. Ezt pedig a túlsó szobában az utómunka során csináljuk meg.
Elsősorban a színhelyességet és a kontrasztot állítom itt helyre, tehát gyakorlatilag annyit csinálunk, hogy rendesen élvezhető legyen. A fényeket akár jelenetenként is helyre lehet állítani, mert hát gyakran előfordul, eleve lehet, hogy egy tekercsen különböző gyűjtések vannak, bármi előfordulhat, úgy lett utólag összevágva, stb. Tehát ezeket mindet ki lehet egységessé és nézhetővé lehet tenni. Az a biztos, hogyha minden információ begurul, viszont nyilván a később, vagy a felhasználás során ennek általában ez inkább csak zavar nyilván, hogyha ott ugrálnak a számok oldalt, és tehát ezt például akkor levágjuk egy rendes nézhető formátumnak. Hát ugye azt szoktuk mondani, hogy minden folklórgyűjtés számunkra annyit ér, amennyit ebből hasznosítani tudunk a mozgalomban, hogy így mondjam. Nyilván az az elsődleges feladatunk és célunk, hogy ezeket az utókor számára átmentsük. De ugyanakkor ugye nem szeretnénk ott megállni, hogy akkor ezt most elraktuk, hermetikusan elzárjuk mindenki erről, és majd 100 év múlva is megnézhető, hanem nagyon fontos, hogy ezek az anyagok közkézen foroghassanak, tehát elérhetővé váljanak a táncosoknak, a muzsikusoknak, a folklór más területén dolgozóknak. A munkák ilyen szempontból kettős, egyfelől múzeumi jellegű, tehát állagmegóvás, másfelől pedig azért mégiscsak közönségszolgálati feladatokat is ellátunk, és hát igyekszünk hírét adni mindannak a rengeteg kincsnek, ami itt van. Ugye itt a katalogizálási osztályt csak így éppen említettem, itt 8 ember, ugye napi 8 órában azzal foglalkozik most már hosszú évek óta, hogy ezeket a folklórgyűjtéseket adatolja, és adatolás után pedig közzétesszük a folklóradatbázis oldalon, ami egyébként pont most fog megújulni, tehát még felhasználóbarátabb lesz, könnyebben kezelhető lesz. Tehát szeretnénk nyilván, hogy a népzenével, néptánccal foglalkozók, azok köztudatában benne legyen az, hogy itt milyen fantasztikus kincsek és értékek vannak, és bármikor, amikor szüksége van egy népdalra, egy tánclépésre, vagy egy valamilyen zenei videófelvételre, akkor tudják, hogy itt rengeteg mindent megtalálnak. Emellett pedig mondjuk egy jubiláló néptáncegyüttes, a korábbi műsornak a felvételét, vagy bármilyen korábban jeles folklór eseménynek a videó hangfelvételét, ezeket szintén megtalálhatja itt a könyvtárunkban. A műsor a Hagyományok Háza megbízásából készült.